Sziasztok srácok, én Dani vagyok, és ebben a videóban pályákat fogunk csinálni. Mi legyen a pálya neve? Hát nagyon híres. Legnehezebb pálya. Legnehezebb pálya. Race map. Nem. Oké. Mi? Ja. Na. A leíráson mire kell csinálni? Ezt úgy utána mondani, a leírást minek lehet csinálni? Na kezdjük is el, hát mi legyen, srácok? Azt nem tudom megmagyarázni. Itt van a cél. Ezt innen el akarjuk rakni, például, vagy amúgy mekkora a legkisebb méret. Hát ezt még soha nem néztem meg. Na így. Mi? Duplikálás? Annál nem se lehet? De a forgatás viszont lehet. Jó, srácok, nézzétek, így fogjuk el így kell beérni a célba. Kész, annyi a mapunk. Köszönöm szépen, viszontlátásra. Nem tudom ki. Nem ezt, hanem azt. Így. Mi? Ezt például tudod, hogy tegyük? Például téged tegyünk el. Nem. Úgy, semmibe. Gyere vissza most tényleg. Menjél el. Vissza. Mi? Mekkora ez a világ? Oda még eltem. És oda is. És oda. Mi? Hol van? Na jó, srácok, nézzétek, milyen jó a pályán. Ilyenkor azt nem értem, miért kell újra kezdeni. Na, annyi ötletem, hogy rögtön leszpannolsz, így leteszek ide egy ilyet. Ez így hogy forog? Hogy idegesít engem, kamera. Leszpannolok, így. Hát amúgy. Figyeljétek, srácok. Ha begyorsítjuk például, nem 100, az már túl gyors, így begyorsítjuk a gyorsaságát, és 2 kéz, így 80-ra, de akkor 1 kéz, akkor így végig tanulna mindenkit. De ha például az lenne, hogy 2, mi? 4, 3, nem, így jó. Úristenem! 500-szor leszpannolom! Figyeljetek, srácok, tudjátok. Belépünk, kiesek. Belépünk, mint hogy most lépünk. Puff, puff, paf, puff. A, I, U, A, I, puff, paf. De picit lehet lassú. Nem az, hogy lassú. Inkább rakjunk még hozzá páran. Na, most nézzük meg. A, I, A, U, A, puff, paf, pif, paf, puff. Tudjátok, belépünk, most lépünk be, puff, paf. Na jó, én ezen hogy menjek túl? Így. Komolyan, tényleg, így túl is mentünk rajta. Hogy innen alulról hogy néz ki? Sehogy, alulról konkrétan semmi nem látszik. Na ez jó, ne így magas. Na, ez így jó. Vagy, ha ez nem csinálok ezzel semmit. Azt csináljuk, hogy ide rakunk egy trambolint. Egyel följebb, pár mérettel. Egyel? Igen, egyel. Oké,
mindenki tudja, ezt mire használjuk a trambolint, hogy trambolinozzunk rajta. Úgy, mint a rendes valóságban. Csak az a baj, hogy a trambolin itt ilyen kicsit dob. Srácok, ezzel úgy kell csinálni, hogy rákattintunk a trambolinra. Így. A trambolin látszik. Ezt ha egyen följebb rakom, akkor mi van? Na így, egyen följebb. Ez már túl magas. Vagy vastagságot? Melyik a vastagság? Hát lehet egy ilyen vastag. Jó. Jó, csak ezt egy picivel a szével hátrébb húzzugatjuk. Egyet vissza. Na, így. A magasságát power 100, és ez azt jelenti, hogy magasságban úgy dob el, hogy nem tudok elkezdeni, mert konkrétan, elkezdek már rögtön dob ki. Na, az a jó, hogy ide. Mert akkor látjátok, srácok, mekkorát pattan? És az lesz a lényeg, hogy innen ide be kelljen állni. Nem, ide, így, puff, nem tudom, nem. Ezt leduplikáljuk, duplikálás, ide rakjuk, fölvisszük ide például. Magasság, puff, közben menjünk le. Na, így. Így például, így. Ha nem dobom, amúgy az a jó, hogy ez a föld alatt van. És ez azt jelenti végül is, hogy innen ide lehet ugrani, csak ez már egy picit arrébb, és a magasságát vissza ekkorára. Nem, egyen kisebb még, nem, egyen nagyobb, és egyen kisebb. A legvékonyabb trambolinra kell rakni. Így, mi srácok, látjátok? Ide kell ugrani. Mi? Komolyan, de tényleg nem lehet normálisan játszani? Ez nehéz már eleve. Jó helyre spawnoltunk. Így, az komolyan, milyen már? Én ilyen trambolint még soha nem láttam. Oké. Srácok, ezt csak kipróbáltam, hogy lehet. Nem ilyen vékony lesz, mert ez már egy picit túl idegesítek. Így jó. Oké, srácok. Na, akkor nem game, így. Na, ez így pörögni fog. Így. Nagyon jó. Engem meg ott szétnyom. Hagyjál már végén, komolyan. Amúgy az a taktika, hogyha ide jössz, akkor ide kell ugrani. Így, és akkor itt is vagytok, srácok. Innen tovább. Ezeket fogom leduplikálni. Ilyeneket. Duplikálás. És ezt például rakjuk ide. Csak vigyük föl. Na, ciao. Nem megyünk vele. Most kipróbáljuk, hogy oda lehet ugrani, miután abba hagyódott ez a... Na. Jó, ide lehet, és innen hol van? Ott. Ide nem megyek még, most megyünk. Bau. Persze, ide lehet, persze, és innen majd egy jó magasra kell majd menni. Így, menjünk fel. Itt tartunk. Innen egy jó magasra kell menni. Egy jó magasra. Köszi a részvételt, viszontlátásra. Nem, hagyjál. Kösz. Ide. Puff. Na, ez a pálya amúgy szerintem jó, lehet ez itt egy picit kicsi dob, mert ez nem ezért van, hogy itt ugráljunk rajta konkrétan. Nem, ez a legfelső, itt tartottunk. Hanem azért van, hogy csak így megtartja. Na, fölmagasítjuk ezt, amúgy még nem is ötletem. Most gondolkozok. Na, ezt még vigyük előrébb egy picit.
honnan jön? Onnan. Így, és ezt a zöldet így befordítjuk. Na, és ezt egyszerűen csak annyit csinálunk vele, előre rakjuk. Így megnagyobbítjuk. Így legvékonyabb, és rossz a leghosszabb. Igen, így nem zavar amúgy. Na, igen. Na, csak ebben az a baj, hogy túl elő van. Szóval ezt így bele kell raknunk. Nem, így jó. Így jó. Oké. Így hagyjál békén, kösz. Kilök, köszönöm. Jó Istenem. De legalább néha sikerül megcsinálni. No. És ha igenis elrontom, akkor komolyan légy szíves, ide spannoljon már vissza. 100. Hát így. Puff. Igen, jó most már. Jó. Innen nagyjából nem is kell. Nem. Tudjátok mit? Ezt megfordítjuk. És menjünk hátrébb egy picikével. Ennél. Trambolin. Vagyis előre. Itt lesz egy lyuk. Na és ide, kérem szépen, rakni fogok egy... Itt van. Ennyi a squaret. Csak az a rossz, hogy ezt ide alulra spannolja. Szóval mehetek fel 5 évig. Bocsánat, hogy nem beszélek, mert koncentrálni is kell. De ha játszok, akkor leesik a szakaszot. Ott van a cél. Ott van, srácok. Az a labda konkrétan. Meg se, ide se néz. Na. Olyan 14 perc alatt ezt sikerült csinálnom. És azt a labdát emeletileg lehet lögdösni. Ezt most meg tudom. Picit túlzás ez a 100. Lehet inkább 50. És te megmész innen. Massz. Nagycsál. És mész. Puff! Moving book. Ó, Istenem. Block. És nincsen benne checkpoint. Az lesz itt, hogy utána miután ezt megcsinálta nagy nehezen,
azért nem tudom ki. Ennek most itt játszania kell. Hát, Foley dob, így. Elfordítjuk. Egy picit fordítottuk. És az szépen még egy vissza, kettőt. Kipróbálom, égni. Uff. Nem. Újra megpróbáljuk, miután fölpofozott ez a laszti. Na jó, ez a videó nagyon hosszú lesz, komolyan. Cok! Cok! És ott pörög, 500 van, az a kerék, már az előbb hiányzott nekem, sajnos nem. És hát ti is csináljátok pályát? És sajnos nincsenek kommentek. Mi? Ne, mivel fohány? Na. Na igen. Ezt így. Inkább kevesebbet mozogjon. Alig mozogjon. Nem, srácok, ez nem lesz jó. Hogy alig mozog. Na, így. Forgassuk el erre. Először is erre. Utána sütjük szével egy picit vissza. És X-el meg egy picit vissza. És így milyen nagyon jó mozog. Itt el magába. Önmagába. Sajnos. Igen. Jó. Végül is amúgy jó. Na, most ezt így nem játék. Na, ezt úgy kell kiszámítani, hogy amikor itt jön egy platform, arra rá kell majd ugrania. Ennek az illetőnek. Nagyon sokat megy. Nagy gyorsaság 100. Így menjen. Nem. Tudjátok, hogy 10. Nem, ez 100, de ez a speed 20, 30, 20. Na igen. Azt közepéről kezdem nagyjából. Hát lehet így 5.
Srácok, most kipróbáljuk. Az előzőbe, amit csináltam, abban nem trambolin. Ebben lesz. De nem lesz viszont. Nem hiszem el. Puff, egy pofon. Így játsszuk tovább. Puff, wow. Na jó. Ezt jól olvastam. Szerintem itt ezt egy picit elrontottam azzal, de egy picit nem innen kéne kezdeni. Így amúgy jó. Ez így, hogy lehet tőle, de magasnak magas. Gyorsaság a 100. És menjen már egy picit. Oké. Most próbáljuk meg. 500-szor menjünk rá, és menjünk. Oké, jó, itt is tartunk. Itt benne. Oké, ezt így meg lehet csinálni, hogy onnan oda kiugrasz, és onnan majd rá. Na jó, ez jó lesz. És meddig tart? Kérem szépen, idáig. Idáig? Várjatok, srácok. Jó lenne a magasságban. Jó, idáig. Itt megállok konkrétan. Jó, így megállok, így. Itt vagyok. Így. Nem ott állok, de. Egy picit folyam megyünk, és itt állok. Rázom a kamera. Így. Na. Jó, oké. Ezt hagyjuk abba. Elméletileg igen, így. Jó, most tegyük ide lepéről egy ilyen.
Ó, srácok. Ide legyen egy cél. Mondom cél. Így egyet. Ez föl. Puff, puff, puff. Így, és játék. Megnézem, hogy meg lehet csinálni, és utána publish-olom. Mentem a pályára. Na srácok, itt is. Ott a 2 cél, amúgy. Jó, amúgy ez így könnyűnek tűnik idáig. Jó, ezt így meg tudom csinálni. Akkor már mentem is. Save. Publish-olni is kell. 22. 22 darabba le. 2, 1. Jó, oké. Kezdjük is. Jó, ez meg lesz 6 percen belül biztos. Nagyon könnyű. Hát ez fél órás idő. Fél óra. Hát az előző pályát nagyjából. Ne! Így leestem. Várj, ja. Miért nem? Publish. Rosszul nyomtam. 6 perc, igen, tudtam. Jó, menjünk tovább. Kezdjük is. De konkrétan azzal kezdem, hogy lök. Az jó. Na. Ez ment nekem nagyon nehezen. Ezt kiszabadítaná? Na, elméletileg most kiszámoltam. Oké, ide. Nem látok. Oké, és beértem. Oké. Srácok, nézzétek meg! Mindjárt mutatom. Csak előtte kilépek. A kódját. Itt van. Legnehezebb pályának a kódja. Ez 67 36 03 02 53 77 4. Meg még van egy ilyenünk, amit tegnap előtt csináltam, ami nektek lehet 3 nappal ezelőtt. Csináltam ezt a pályát, nagyon nehéz elméletileg. Jó, nézzétek meg, légy szíves, srácok! És iratkozzatok föl, ha szeretnétek még több fajta ilyen pályakészítés videót. Sziasztok, én Dani voltam. Sziasztok!